Húsvéti állatsimogatót szerveznek a kiskolasi állatvédők. Mikor lesz ez pontosan? Mi a helyszín? És mi a célotok ezzel a rendezvénnyel? 2011. április 23-án 10 és 15 óra között lesz a művháznak az udvarában, és a gyerekeket, illetve a felnőtteket szeretnénk arról felvilágosítani, hogy az állatokat hogy kell tartani, az állatokat hogy kell gondozni, lesznek nyuszik, cicák, kutyák, és meg lehet ismerkedni velük. Milyen információtok vannak arra vonatkozólag, beszélünk a húsvétról, ajándékba kap kisgyerek nyuszit? Milyen sors vár akkor rájuk? Nem csak a nyuszik, de más állatok, kiskutyák, kiscicák sorsa is elég sokszor arra jut, hogy megnőnek, és le kell őket vinni sétálni, ki kell takarítani az almukat, és idő után sajnos a kis állatokat megunják, kidobják őket, elhanyagolják, és a végén nagyon sokszor arra a sorsra jutnak, hogy az utcára teszik őket. Lesz esetleg az állatsimogatáson kívül valamilyen kiegészítő program, amivel a gyerekeket várjátok? Arcfestéssel és kézműves asztallal várjuk a gyerekeket. Itt kipróbálhatják magukat, hogy mennyire ügyesek, lesz tojásfestés, nyuszikészítés, illetve az arcfestés által egy állat bőrébe bújhatnak.